Mielőtt a Páska ünnepe megkezdődött volna, Jézus már tudta, hogy itt az ideje, hogy elhagyja ezt a világot, és visszatérjen az Atyához. Szerette azokat, akik ezen a világon az övéi voltak. Mindvégig szerette őket. Jézus és a tanítványai együtt voltak a Páska vacsoránál. A sátán már korábban rávette Iskáriótes Júdást, Simon fiát, hogy Jézust igyekezzen ellenségei kezébe adni. Jézus tisztában volt vele, hogy az Atya minden hatalmat neki adott, és hogy ő Istentől jött, és hamarosan vissza is tér Istenhez. Felkelt hát a vacsorától, levette felső ruháját, és egy törlőkendőt kötött a dereka köré. Azután vizet öntött egy edénybe, és sorban megmosta, majd a kendővel megtörölte a tanítványai lábát. Amikor Simon Péterhez ért, ő azt kérdezte: Uram, hogy lehet az, hogy te mosod meg az én lábamat? Jézus így válaszolt neki: Most még nem érted, amit teszek, de később majd megérted. Péter azt válaszolta: Azt már nem! Az én lábamat ugyan meg nem mosod soha. Ha nem moslak meg, semmi között sincs hozzám, felelte Jézus. Péter erre azt kérte: Uram, akkor ne csak a lábamat mosd meg, hanem a kezemet és a fejemet is. Erre Jézus így válaszolt: Aki megfürdött, annak csak a lábát kell megmosni, különben az egész teste tiszta. Ti már tiszták vagytok, de nem mindannyian. Jézus tudta, ki járulja el, ezért mondta: Nem vagytok tiszták mindannyian. Miután megmosta a tanítványok lábát, Jézus újra felvette a felső ruháját. Visszaült az asztalhoz, és megkérdezte: Értitek-e, mit tettem veletek? Ti mesternek és úrnak hívtok engem. És igazatok is van, mert az vagyok. Ha pedig én, aki úr és mester vagyok, megmostam a lábatokat, akkor nektek is meg kell mosnotok egymás lábát. Példát adtam nektek, hogy ti is ugyanúgy bánjatok egymással, ahogy én veletek. Igazán mondom nektek, a szolga nem nagyobb az uránál, és a küldött sem nagyobb annál, aki elküldte. Most már tudjátok ezeket, de akkor lesztek boldogok és áldottak, ha valóban meg is teszitek.